A rút kiskacsa. Egy tanyán, a magtár eldugott zugában kiskacsák jöttek a világra. Egymás után dugták ki fejüket a tojásból, míg egyszer csak kacsa anyó föl nem figyelt az egyikre. Ejnye, de rút vagy gyermekem! Csóválta a fejét meglepetten. A többi kiskacsa mindjárt csúfolni és ugratni kezdte testvérkéjét csúnyaságáért. A rút kiskacsa annyira különbözött a többitől, hogy még enni sem adtak neki. Eredj innen, hesegették. Olyan csúnya vagy, hogy elmegy az étvágyunk. Senki sem szerette. Tényleg nagyon csúf vagyok, mondta magában, miközben a közelító vizének tükrében nézegette magát, s keservesen sírásra fakadt. Mivel senkitől sem remélhetett megértést, a kiskacsa elhatározta, hogy világgá megy. Magányos erdei rejtek helyet keresett, ahol senki sem fogja kinevetni. Az erdőben egy lakatlan házat talált, ott töltötte el az egész telet. Amikor kitavaszodott, a kiskacsa sétálni indult az erdőben, egy tóhoz ért. Vizén szép, méltóság teljes hattyú lány úszkált. Nagyon megtetszett a kiskacsának. Amikor utána úszott, s a víztükörben megpillantotta a saját képmását, akkor látta csak. Nini, hogy megváltozott a télen? A rút kiskacsa nem volt többé sem rút, sem kacsa. Gyönyörű szép hattyú lett belőle. Most értette meg, miért különbözött annyira a többiektől, akiket testvéreinek hitt. A hattyú és a hattyúlány összeházasodtak, és sok-sok ugyanolyan szép hattyú gyerekük született. Övéi között a kacsából lett hattyú, soha többé nem érezte magát boldogtalannak. Itt a vége, fuss el véle!